Sziasztok, Kingek! Jó esély van rá, hogy hallottatok már a Double Eagle M904-es szériáról. Ezt a fegyvert sokan szokták ajánlani kezdőknek, mivel könnyű, könnyen használható és olcsó, illetve van benne programozható elektronikával működő elsütőrendszer is. Most egy másik, alapvetően silány minőségű replikákról híres gyártó döntött úgy, hogy bevetik ugyanezt a receptet. A Well is elkezdett fejlett elektronikával rendelkező, kifejezetten olcsó replikákat gyártani, de ők úgy döntöttek, hogy nem egy újabb M4-et dobnak a piacra, hanem inkább a keleti oldalról merítenek inspirációt. A Well Pro márkanév alatt eddig kétféle nyilvánosan elérhető fegyvercsaládot dobtak piacra. Az egyik az orosz AK-12-es másolata, a másik pedig egy géppisztoly, a PPK-20-as replikája. Mivel már van egy AK-12-esem, úgy döntöttem, kipróbálom, mit tud a géppisztoly replika, beújítottam hát egy VE06-ost. VE06-osból 4 készítmény dobott piacra a Well, van egy potom 127 euróért megvásárolható alapváltozat, van egy 160-190 euró között mozgó, továbbfejlesztett elektronikával működő változat, illetve van egy full fame, valamint egy gázos változat is, előbbi 240, utóbbi 440 euróért. Én az upgrade-elt elektronika miatt a második típus változatot tartottam izgalmasnak. Ez a leírás szerint 30 lövést képes leadni másodpercenként, van benne burst, vagyis 3-as sorozat, bináris lövés és a tűzreakció időt csökkentő precooking is. Beszéljünk egy picit a géppisztoly külsejéről. A test teljesen műanyag, ami nyilván a realizmust keresőknek automatikusan kizáró ok, viszont ennek is megvannak az előnyei. A legnagyobb pozitívum nyilván az, hogy a replika rendkívül könnyű, alig 1,9 kg, nagyon egyszerű vele mozogni. Másik az, hogy talán nem akkora baj, ha kap a fegyverek is esőt, hiszen a komponensek nagy része nem rozsdásodik, de kétlem amúgy, hogy ez a replika teljesen vízálló lenne, mert például a tűzváltókar, a cső, a felhúzókar és a hátsó irányzék fémből van. Szintén előnyös dolog, hogy a tokfedélen és az előagyon is van egy rizs sín, így nem kell bíbelődni a régebbi orosz replikákon jellemző infrabakkal, ha optikát akarsz rászerelni. Az előagyon alul is van rizs, erre könnyen elfér egy előagyi markolat vagy forgép, vagy akár egy lámpa, scope-cam is. Kompaktá teszi a replikát a behajtható, állítható váltámasz, igény esetén szerelhető rá QD szíjakasztó is. Az aksit a tokfedél alá kell helyezni, a replika ennek kialakítását az AK-12-es szériából emeli át. Én nem annyira szeretem ezt a megoldást, mert a kelleténél időigényesebb egy aksit cserélni, és ha nem figyelsz, könnyen el is hagyhatod ezt a rögzítőt. Gyárilag T-csatlakozó van a fegyverben, érdemes bele egyből 11-1-es lipóaksit venni, amit külön tudsz megvásárolni a géppisztolyhoz. A tűzváltó szintén az AK-12-esről van. Azt hiszem, az M1-es szériánál láthatjuk azt, hogy egyszerre van rajta egy Kalasnyikov típusú tűzváltókar és egy nyugati stílusú tűzváltó. Mindkét oldalon van egyébként tűzváltó, megkönnyítve ezzel a bal és jobbkezes használatot. A replikához állítható kapacitású 9 mm-es tárimitációk érhetők el. Ezekbe funkciótól függően 30 vagy 80 bb tudsz tenni, ami elmarad egy átlagos Steneg vagy 6L23-as Kalasnyikov tárkapacitásától, ezekből ugyanis általában 120-150 bb fér el. Sorozatlövésben ennyi bb-t nagyon könnyen elfogyaszt ez a kis bestia, de erről majd később részletesebben is mondok majd pár szót. És kész is egy tár. Beszéljünk egy kicsit a fegyver replika belsejéről. Gyors sugócserés, V3-as gearbox van benne, hoppább semmi extra, tárcsás, a legtöbb Airsoft replikához hasonlóan a hüvelykivető nyíláson keresztül férsz hozzá. Na most jöjjön a legizgalmasabb rész, a programozható elsütő. Ezzel a funkcióval a sorozatlövés gyorsaságát, illetve az elsütő érzékenységet adó precooking rendszert tudod állítani. A precooking az elsütés végén előre húzza a dugattyút, hogy a következő elsütésnél sokkal rövidebb idő alatt adjon le lövést a replika. Mivel ez egy hasznos funkció, én a sorozatlövést piszkáltam csak, átállítottam a 30 RPS-es sorozatot rövid sorozatra, vagyis burst funkcióra. És akkor most átállítottam Burst Fire-re. Ezzel az automata, az most elvileg nem sorozatot, hanem Burstet fog lőni. És valóban. Programozni úgy tudod ezt a fegyvert, egyes lövésbe kapcsolod a replikát, lehúzod az elsütőt 6 másodpercig, aztán 1, 2 vagy 3 pittyenést fogsz hallani. Pittyenések után megint lehúzod az elsütőt, 1 pittyenéssel bináris elsütést, 2-vel rövid sorozatot, harmadikkal pedig precookingot tudsz állítani. Ez most lehet, hogy egy érthetetlen volt, Time Vanguardon a replika leírása alatt pontosan megtalálod, hogy kell programozni a rendszert,
illetve mindez még részletesebben benne van a fegyverhez adott kiskönyvben is. Látható, hogy a replikának elképesztő tűzgyorsasága van. Ezt a géppisztoly úgy írja el, hogy dual szektor gírrel és nagysebességű motorral van felszerelve. Őszintén szólva, bármilyen látványos is ez, ennek a funkciónak Magyarországon nem sok értelme van, hiszen a legtöbb CQB játékon csak egyes lövés engedélyezett. Kültéri gémen sem igazán tudod érvényesíteni az előnyeit, ennek pedig csak az egyik oka az, hogy 2 másodperc alatt kiüríted az egész táradat. A másik ok egyben a replika legnagyobb hátránya is, ez pedig az, hogy egyszerűen gyenge. Dobozból kivéve mindössze 0,84 joule torkolati energiája, vagyis 0,2-es BB-vel körülbelül 300 FPS-re torkolati sebessége, ami elképesztően gyengének számít. Erdős, bokros pályán nehéz vele átlőni a lombozaton, távolabbról leadott találatokat pedig az ellenfél is nyilván nehezebben érzi meg. De ez ugye egy gyors rugócserés replika, ez azt jelenti, hogy szakértői segítség nélkül te is tudsz bele egy erősebb rugót tenni 1-2 perc alatt. Leveszed a tokfedelet, behajtod a tust, kicsavarod ezt a kis dugantyút, aztán egy imbuszkulccsal elfordítod a rugóvezetőt. A rugó kiugrik, kiveszed, beleteszel egy újat, és visszacsavarozol mindent. Voilà, kész is vagy. Ha már így a problémákról, nehézségekről beszélünk, kétszer is előfordult velem, hogy az elektronikus tűzvezető egyszerűen lehalt játék közben. Ez azt jelenti, hogy nem tudtam lőni a fegyverrel, amíg nem csatlakoztattam le, majd csatlakoztattam vissza az aksit. Még nem sikerült rájönnöm, hogy ez felhasználói hiba volt-e. Felmerült bennem, hogy véletlenül bekapcsoltam a MOSFET valamilyen biztonsági funkcióját, de nyilvánvalóan az is lehet, hogy valamilyen gyári hibával, megbízhatósági problémával állunk szemben. Ezt még nem tudom biztosan. Tesztelgetni fogom a jövőben is replikát, aztán később lesz erről egy update, ha más nem, a videó alatti kommentmezőben. Amúgy itt muszáj megjegyeznem, hogy hasonló hibákat a Double Eagle UTR replikám is produkál, annyi különbséggel, hogy ezt nem lehet újraindítani pár napig, ha egyszer lehal. Itt pedig egy gyors aksi újracsatlakoztatás megoldotta a dolgot. Szóval jó dolog az elektronikus elsütő, de azért ennek is megvannak a hiányosságai. Végül beszélgessünk egy kicsit a lőtávról. 0,28-as BLS BB-vel próbálgattam az SMG-t, 50 méter dobozból kivéve könnyedén meglő. Azért van egy kis szórása, azaz számolni kell, hogy egy jó 10-15 centit vízszintes és függőleges irányba és félrehord ilyen távolságon. Nyilván ezen lehet igazítani egy kis tuninggal, igény és pénztárca szerint. Összességében így elsőre elégedett vagyok ezzel a fegyverrel. Árérték arányban jó vételnek tűnik, főleg annak fényében, hogy a fapados verzió alig 127 euróért, vagyis nagyjából 40 000 forintért beszerezhető. Egyet kiszedtem. Ennek ugye nem programozható az elektronikája, vagyis nem tud rövid sorozatot és binárist, elvileg ez is 20 RTS-t elér dobozból kivéve. Nem igazán látom, hogy ilyen paraméterek mellett magyarországi használatra miért érné meg a programozható változatot megvenni 40-60 euróval drágában, hiszen nem tudod itthon érvényesíteni a legnagyobb előnyeit. A Double Eagle M904-jel összehasonlítva azt tudom mondani, hogy ha egy univerzális, külső és belső terepen is használható, megbízható replikát akarsz, lehet, hogy még mindig érdemes inkább az M904-et megvenni, kezdőfegyverként különösen. Viszont, ha egy olyan replikát akarsz, amiben tudsz szuperálni közel a harcban, Tingli-Tangliban, CQB-ban, és mondjuk van már egy kültéri használatra optimalizált fegyvered, a Velpro VR06 kiváló választás lehet. Talán inkább ajánlott ez a replika olyan felhasználóknak, akik egy igazi CQB szörnyet akarnak, mint sem azoknak, akik univerzális kezdőfegyvert keresnek. Ami még érdekes az, hogy ugye a Vel hasonló belső megoldásokkal AK-12-es replikát is árul. Ebből is van egy programozható elsütős és egy sima változat is, nagyjából abban az árkategóriában, ahol ez a PPK replika mozog. Az AK-12-es ráadásul kiküszöböli ennek az egyik legnagyobb hátrányosságát, dobozból kivéve 1,49 joule torkolati energiával működik, így kültéri játékokra sokkal alkalmasabb, mint ez a géppisztoly replika. Szóval ha nem akarsz egy Double Eagle-t és ennek az M4 származékait, de univerzális kezdőfegyvert keresel, lehet, hogy az AK-12-es jó választás lesz, ha viszont egy olyan fegyvert akarsz, amin CQB játékokon tudsz jeleskedni, vegyél nyugodtan egy Velpro VR06 SMG-t. Ha tetszett ez a videó és hasznosnak ítéled, amit mondtam, ne felejts el dobni egy lájkot és feliratkozni a csatornánkra. Bármi kérdésed van, nyugodtan tedd ezt fel kommentben, aztán igyekszem megválaszolni, ahogy tudom. Köszönöm szépen a figyelmet, kedves barátaim, áldott szép napot kívánok!